A múltkorában kiakasztott az a videó, amiben Torockai azt fejtegette, hogy Rákos rendezőn kéne felépíteni Európa legnagyobb vidámparkját. Aztán egy videórészletet láttam valami gyűlésükről, amiben Torockai László arról beszélt, hogy a korrupt közpénztolvajok építsenek fel valami hatalmas szobrot a fővárosban, az amerikai szabadságszobor mintájára. Én írtam a videóhoz egy vaskos véleményt, de a lényeg, hogy marhára értelmetlen ötlet. Az elrabolt közpénzt nem pocsékoltatni kell, hanem visszavenni valamilyen jogi úton. A videó alá volt írva valami kommentben, hogy kész a Virradot 2.0 program. Na, gondoltam, ez érdekel, ezt megnézem. Egyértelmű, hogy leginkább az foglalkoztatott, hogy mi van a civil lőfegyvertartással. Az első Virradat programban nem volt benne, csak ilyen mellébeszélés szinten, de gondoltam, hogy akkor talán ebben az új programban benne lesz, a közbiztonság résznél. Ott nincs semmi, csak hogy a rendőröket ki kell tömni pénzzel, és akkor minden jó lesz. Meg persze még több rendőr kell, meg csendőr, meg speciális rendőrség, stb. Szuper rendőrállam, milyen jól működött 2006-ban is. Ja, nem. Az igazságszolgáltatás résznél van egy rész, ami az önvédelemről szól, a mérlegelést emlegetik, megírják, hogy előfordul, hogy fegyverrel törnek az ártatlan emberre, és hogy ő megvédhesse magát akkor. Hát oké, de hol van az, hogy a tisztességes polgárnak lehessen jogi alapon lőfegyvere? Itt nincs róla semmi. Akkor meg hogy védje meg magát? Ezen túl még van szó a honvédelemről, de ennyi. Az első Virradat programban röhelyes volt a javaslat, ebben az új pártprogramban meg abszolút semmi nincs. Kihagyták belőle a témát. Egy büdös szó nincs róla. Tehát ha megtámadnak csoportosan, vagy fegyverrel, akkor jogodban állhasson megvédeni magad. És hogy? Sehogy, tekintve, hogy lőfegyvered nem lehet, leütni meg nem tudsz 5 embert, úgyhogy csak kinyíratod magad, ha próbálsz védekezni. Fantasztikus. Amit vártam még, az az iskolai erőszak említése, amit valóban beleírtak a programba. De kizárólagosan magyar cigány problémának írják. Ez az egyik hiba. A másik hiba, hogy odaírják, hogy zéró tolerancia az iskolai erőszakkal szemben. De hogy ezt hogy akarják elérni, azt nem feszegetik. Hát majd én készítek egy videót erről, hogy hogy lehetne megoldani a dolgot, és abból majd kiderül az is, hogy a mi hazánk miért nem akart róla mondani semmit. A gazdaságpolitikájuk teljesen baloldali, szocialista, adóalapú. Eleve az milyen, hogy azt írják, hogy vissza kell szerezni a korrupcióval eltüntetett nemzeti vagyont, de aztán meg azt, hogy vagyonadót raknának az oligarchákra és a gazdagokra. Eleve az átlag gazdagot összemosni a korruptakkal. A korrupt államkincstár fosztogatókat meg nem megadóztatni kell, hanem börtönbe vágni őket, hogy csak úgy nyekkenjenek. Meg dühösek a Facebookra, amúgy jogosan, viszont igazságszolgáltatás helyett őket is csak megadóztatnák. De kifejezetten a Facebookról is írtak fél oldalt, hogy majd jól tökön rúgják Zuckerberget. Értem én, hogy problémás a Facebook, de nem tudom, hogy ezt mennyire logikus beleírni egy pártprogramba. Amúgy engem az utóbbi 30 napban már harmadszorra tilt le a Facebook 7 napra. 30 nap, abból 21 nap letiltás. Ez van. Nem hiszem, hogy ezzel bármilyen kormány tudna bármit kezdeni. Oktatásügynél nyalni a tanároknak, pont úgy, ahogy a rendőröknek is, de teljesen. Értem én, hogy sok a tanár és a rendőr az országban, és ők mind szavazatot jelentenek, de ez akkor is gusztustalan így. Közben osztogatás, mint a Kádár rendszerben. Ez a nagy ígéret. Mindenkinek osztogatás, meg fizessenek a gazdagok. Ami szlogen még a Rákosi korszakban született, de használta az MSZNP, az MSZP és a Jobbik is. Most meg a mi hazánk szokta hangoztatni. És mi áll a programban még? A civil láthatóan egy rabszolga, annak meg nem jár önvédelmi lőfegyver, de azért legyen besorozva katonának, és a hatalmat azt védje. Igen, mint látható, ők visszaállítanák a sorkatonaságot, ahogy Kövér is azt akarta még 2016-ban. Kedves MHM,
Ha nem tartod annyira a civil lakosságot, hogy lőfegyverjogokat adj neki, akkor ne akard őket besorozni sem. Ha lenne egy kis eszetek, akkor rájönnétek, hogy ha a civileknek joga lenne lőfegyvertartáshoz, akkor mondjuk vásárolna 2 millió magyar lőfegyvert. És ez azt jelentené, hogy automatikusan volna 2 millió ember, akik megnehezítenék egy támadó hatalom dolgát. Lehet bóckodni sorkatonasággal, de 2 millió fegyveres civil, akik többet is lőnek, mint az átlag sorkatona, 3 tölténye, az többet érne. Az már komoly visszatartó erő. Az USA-ban is lehet, hogy van 1 millió katona, de van vagy 150 millió civil fegyveres is. Tehát emiatt lenne nehéz elfoglalni az Egyesült Államokat. A másik fantasztikus ötletük, hogy még a bicikliseknek és rollereseknek is legyen rendszáma. Sőt, kötelező biztosítást is kelljen kötnöd a bicajodra vagy a rolleredre. Szép kis leúzás. A 4 éves gyereket felrakod a kis bicikliére, és fizess is rögtön a kormánynak egy zsák pénzt, de folyamatosan ám. Azzal indokolva, hogy biciklisek is vannak az úton. És ki van még az úton? Például a gyalogos. Akkor most mi legyen? Az állam majd rendszámot tetovál minden gyalogos homlokára? Az iskolai erőszak elleni rész csak néhány sor, annak bezzeg egy teljes oldalt szántak, hogy el kell venni a fiataloktól a mobiltelefont. Hogy ez miért hibás lépés, azt egy másik videóban már kifejtettem. Beszélnek arról, hogy az új világrend kontroll alá akarja nyomni az emberiséget. De ez meg kínos, tekintve, hogy az egész Mi Hazánk pártprogram arról szól, hogy ők akarnak teljes kontrollt az emberek felett. Kontroll rendőrállammal, kontroll az oktatásban, egészségügyben, kontroll a biciklisek és a rolleresek felett is, kontroll a fiatalok felett, de még a mobil használat felett is. Sorkatonaságot bevezetni, azzal is kontroll a lakosság felett. Egy teljes, totális kontroll. Az alkotmány fontosságáról írnak, de persze ott sincs semmi arról, hogy alkotmányos jognak kéne legyen a civil lőfegyvertartás. Helyette azon siránkoznak, hogy meg lett tartva a Pride felvonulás, mintha az nem tartozna bele a gyülekezési szabadságba. Szóval ez így megint egy nagy csalódás. Az MHM szavazók ezt elolvasták? És ha igen, mit szólnak hozzá? Persze vannak benne pozitív gondolatok is, például a korrupció felszámolásáról, de az is önellentmondásos benne. Szocialista ígérgetések, örök élet, ingyen sör. A lényeg, hogyha fiatal vagy, elvitatják azt is, hogy mobilozhass. Azt mondják, hogy megakadályozzák azt, hogy megverjenek az iskolában, de még sincs beleírva, hogy hogyan tennék. Tehát valószínűleg sehogy, tekintve, hogy nem adtak be erről eddig semmilyen törvényjavaslatot. Pedig már egy ideje ott ülnek a parlamentben. Aztán nem engednének sem bicajozni, sem rollerezni, csak akkor, ha sokat fizetsz az államnak. A megreformálatlan iskola után még erőszakkal be is soroznának sorkatonai szolgálatra, és ott tartanának bent, azért, mert csak. A lőfegyveri jogokról meg továbbra is csak álmodozhatsz civilként, mert ha esetleg egy 6 fős késes banda megfenyeget, arra csak azt mondja az MHM, hogy tessék, védd meg magad, puszta kézzel, ahhoz van jogod. Hát köszi. Mégis hogy gondolják ezt? Szóljatok már rájuk ti is, hogy mi van azzal a becsület szóra beígért civil lőfegyvertartási joggal. Hová lett? Miféle radikális párt az, ami még ezt az alapvető dolgot sem meri bevállalni? Mondjuk senki ne lepődjön meg, ha őrjöngés lesz rá a válasz. Én néhány hónapja próbálkoztam építő kritikával, de pont olyan stílusban támadtak rám érte, mint ahogy a fideszesek szoktak, amikor Orbánt kritizálom. Elég kiábrándító ez az új stílus az MHM-eseknél. Régen még jól lehetett velük beszélgetni. Oké, talán a programot tekintve nem én vagyok a célközönség. Azt sem vitatom, hogy jó szándék vezérli őket, de láthatóan sok hibát követnek el. Általában azt szoktam megkérdezni tőlük, hogy miért nem tüntettek 7 év alatt a Fidesz ellen egyszer sem. Meg azt, hogy miért mindig az ellenzéket támadják. És hogy miért nem akcióznak, ha radikális pártnak tartják magukat. A bűnvadászok az szuper, az új tolvajkergetők is. De az a gond, hogy csak most indultak, holott a pártot 2018-ban alapították.
Szóval, mintha késtek volna ezzel 7 évet. Nem tudom nektek mi a véleményetek, de írjátok ide.